Sziasztok! Az Auner motoros magazint látjátok, ma KTM kiegészítőkről fogok nektek beszélni. Sziasztok! Az Auner motoros magazint látjátok, megjelent az új katalógusunk. Itt a 197. oldalon láthatjátok, elég sok Troili Design KTM-es tucc van. Egy-kettőt megmutatok nektek. Például baseball sapka, elég jó pofa kis cucc, összes szponzor logó rajta van, minőség elég jó, belül narancsárga. Úgyhogy aki KTM-es, az állítólag utána teljesen fanatizálható. Mivel nekem is most már KTM-em van, ami soha nem volt eddig, ezért most én is látjátok, beöltöztem teljesen KTM-es cuccba. Ez egy újfajta felfújható jacky. Itt hasba egy kicsit rá tudsz fújni, hogy azt higgyék, hogy nagy hasad van, közben nincs is. Például van egy ilyen sísapka, ez is elég jó. Akkor Troili Design póló például, ami szintén az anyagok elég jó minőség, hát ez a jacky, ez egyébként elég komoly hónajba szellőztető van rajta, elég jó minőségek a feliratok, ilyen például egy kapucnis felső eleje, hátulja, tehát mindjárt látják, hogy fanatikus KTM-es vagy, bárhova elmész. Troili Design kesztyű, elég jó az anyagminőség, nagyon puha, finom tenyere van, tehát ezzel nagyon jó a fajta, nincsenek rajta varrások sehol a tenyerén, tehát biztos, hogy nem fogja széttörni a kezedet. Egy-két alkatrészt azért még megmutatnék, ami az én motoromon is megtalálhattok, mert nagyon sokan kérdezik, hogy ezeket hol veszem, hát bármilyen furcsa az Aunerbe vásárolok én is. Például ez egy Z-t, a hátsó távtartó. Ez úgy működik, hogy a hátsó agyból kiveszed a gyári távtartót, ezt rárakod, és ez rácsúszik az agyra, tehát nem tud, amikor mosod, meg amikor motorozol, nem megy oda a sár a csapágyakhoz, mert az egyik gyenge pontja a KTM-eknek, hogy elég gyorsan tönkre egy a csapágy. Hát ez azért van, mert ott ez a szimmering, amennyit meg tud fogni, ez azért egy kicsit besegít neki, ha látjátok a kialakítását, rámegy az agyra. Akkor szintén, amit elég sokat eladunk, ez egy Hardline X lábtartó. Ez sokkal lejjebb és hátrébb van, mint a gyári. A másik probléma a gyárinak, hogy ez az új, ez iszonyúan széttépi a csizmát, tehát egy-két csizmatalp után, vagy az első csizmatalp után már megvan egy ilyen lábtartónak az ára. Ezt, ha látjátok, belül teljesen lukas, tehát ebbe biztos, hogy nem fog a sár beleragadni. Akkor kuplungoldali védő, ez is egy elég jó dolog, mert azért, ha ott beszakítod a kuplungoldát, elfolyik az olajod, még ebbe a két ütembe is ez problémát jelent. A másik, ami rögtön ajánlott cserélni, mindegyikünk kicserélte, hátra a 52-es lánckerék. Igazából az ereje ugyanaz lesz a motornak, csak annyi a különbség, hogy amit mondjuk egyesbe tudná megcsinálni ilyen falakat, és ott nagyon agresszív a motor az egyes tetején, ahol nyit a power szelep, ezt így a kettes alján tudod megcsinálni. Mi például az összes ilyen falra kettesbe megyünk rá rögtön, és sokkal finomabban működik a motor. Nem vehet, hogy a triál versenyen is, ha megnézed, ott se egyesbe ugra-bugra, nekem 2-3-as fokozatot használják inkább, mert sokkal finomabban működik ott a motor. Még valami, ami elengedhetetlen, kipufogó védő, hogyha nem akarsz sokat költeni a kipufogóra, vagy egyáltalán a kihorpasztod, az is elég csúnya lesz. Ez egy elég erős, ha megnézitek, E-Line a neve, teljesen karbon, és sokkal erősebb, mint a gyári, ami a power párcos, és árban is sokkal jobb, és masszív, teljesen szőtt karbonból van az egész. Másik elengedhetetlen kellék, egy ilyen alsó kartervédő, ez Acer márkájú. Ez is annyiból jobb egyébként, mint a gyári, hogy a gyári az csak igazából itt az alját védi a váznak, és ez a főső, ez a kinyúlás, ez nincs, és azért ott eléggé össze tud zúzni a blokkot. A másik, ami még szoktak kérdezni, hogy miért nem fém, hát ez a műanyag, ez egyszerűen nem bírod összetörni, és alaktartó, tehát ez nem a fémet, azt egyszer, ha megütöd, oda leveszed, és soha többet nem tudod úgy visszarakni, mert össze-vissza kell kalapálnod, hogy visszanyerd az eredeti formát, ez mindig eredeti formában marad, szinte törhetetlen, szóval nem hiszem, hogy ezt el tudná bárki is törni.
Hát igazából ennyi. Ha bejöttök az én motoromon, ezeket mind megnézhetitek. Én tényleg mindent felszereltem, én ezeket használom, és nem csak úgy mondom, hogy vegyetek ilyet, hanem tényleg ezek ilyen hasznos dolgok. Nem azt mondom, hogy mindenféle kütyűvel tele kell laggatni egy motor, de amit jobb lesz, megóvod a motorod épségét, azzal igazából pénzt spórolsz, még akkor is, ha ezekre ki kell adni. Köszönöm, hogy megnéztetek, sziasztok! Még valami kimaradt az előzőekből, hát sokan mondták, hogy a motor hangját nem hallották, és azt hiszik, hogy ez egy bemutató darab csak, és be se lehet még indítva, hát most megmutatom, hogy ez egy működőképes motor. Megnyomom. Egyébként így indul egy KTM, bármilyen furcsa is sok híresztés, hogy ez nem jól indul, megnyomod a gombot és beindul. Tehát ennyi. Köszönöm szépen, hogy megnéztetek, sziasztok!